Szervusztok, gyerekek! Jó napot kívánok! Mondjátok, szia Laci bácsi! Szia Laci bácsi! Csak nem vártatok rám? De! Komolyan? Igen! Nagyon örülök. Leülhetek? Igen! Köszönöm szépen! Jaj, de jól esik megint óvodásnak lenni. Én is voltam óvodás. Elhiszitek? Igen! Mit szólnátok hozzá, ha megint beiratkoznék az óvodába? Minden nap jönnék közétek, én is óvodás lennék. Igen, Bobo bácsi! Szeretnétek? Igen! Képzeljétek el, minden nap mesét mondanék nektek. Az jó lenne! Szeretitek a mesét? Igen! Komolyan? Igen! Hát akkor jó helyre jöttem. Ma Petiről fogok nektek mesélni. Peti és a narancs. Peti óvodás gyerek. Mindent jó ízűen megerek. Sose válogatott. Hanem egyszer történt valami Petivel. Nagyon megszerette a narancsot. És elhatározta, hogy ő ezután semmi más nem fog enni, csak narancsot. Képzeljétek el! Reggel narancsot, délben narancsot, este narancsot, uzsonnára narancsot, óvodában narancsot, otthon narancsot, mindig csak narancsot. Hát nevetni való dolog, igaz? De az anyukája hiába könyörgött neki, a dadus hiába könyörgött neki, az óvónéni hiába könyörgött, Peti csak narancsot evett. Szólt az anyukája. Peti, meg van főzve a finom ebéd, gyere, ebédeljünk, megterítettünk. Nem kérek, csak narancsot. Szól a dadus. Peti, gyerekek, gyertek, itt a finom ebéd, meg van terítve, kezdünk hozzá az ebédhez. Nem kérek, csak narancsot. Mikor a jó tündér látta, hogy Petivel nincs mit kezdeni, nem érti a jó szót, azt mondta magában. Megállj, Peti, megállj. Kapsz te tőlem olyan leckét, de olyat, hogy sose felejted el. Megvárta, hogy Peti megvacsorázzon. Mit gondoltok, mit vacsorázott? Narancsot! Persze. És azt is megvárta, hogy lefeküdjön. Peti lefeküdt és elaludt. Akkor a jó tündér beosott a szobába. Oda lopakodott az ágyához, kitárta a két kezét, és azt mondta. Csiribi, csiribá, változ narancssárgává. És abban a pillanatban a Peti bőre tiszta narancssárga. A homloka, az arca, a nyaka, a válla, a melle, a háta, a hasa, a lába, mindene tiszta, de tiszta narancssárga. Ő nem tudta. Aludt. A szeme is. Aludt. Hanem reggel jön az anyukája. Peti, ébresztő reggel van. Fel kell kelni, megyünk óvodában. Peti nagy álmosan lecammog az ágyról. Csószog a fürdőszobában. Keresi a csapot. Megnyitja. Markol egy tenyérnyi vizet. Meglocsolja az arcát. Kinyitja a szemét. Belenéz a tükörbe. Anyukám! Rohan az anyukája. Peti fiam, mi történt vele? Anyukám, narancssárga lett a bőröm, segíts rajtam, kérlek! Peti, Peti, mit könyörögtem neked, hogy ne csak narancsot egyél, hanem mindent meg kell enni, és nem akartál szót fogadni.
Anyukám, nem akartam, de most nem akarok narancssárga lenni, segíts rajtam. Peti, mit tudjak mondani? Megterítek, reggelizzél, egyél meg mindent, hát ha segít. Az anyukája mindent előszedett, ami ennivaló csak volt a házban, a kamrában, a hűtőszekrényben, az asztalra tette. Peti, neki látott, nem evett, hanem falt, mint egy farkas. Csak falt, és mindent az utolsó morzsáig megerett. Sőt, fogta a csupor tejet, kortyolt egyet, kortyolt kettőt, kortyolt hármat, és abban a pillanatban visszaváltozott a bőre eredeti színűre. Megint olyan Peti színe lett. Akkor az anyukája megfogta a kezét, és oda vitte a tükör elé. Peti, nézz bele! Mikor Peti meglátta magát, anyukám, olyan boldog vagyok. Soha többé nem fogok válogatni, de gyere, fussunk az órába, és mondjuk el mindenkinek. Futottak az órába. Ó, néni, képzeld el, az éjjel narancssárga volt a bőröm, és most megint Peti színem lett. Dadus, gyere gyorsan, Dadus, mikor megjön az ebéd, nekem szólj legelőször, én legyek az első, mert mindent meg fogok ezután enni. Soha többé nem fogok válogatni. És attól fogva Peti soha többé nem válogatott. Megértette, hogy a sok színű ételt, amit megeszünk, a jó tündér összekeveri, és azzal a gyönyörű szép színnel kifesti a bőrünket, az egész testünket befesti, hogy ilyen emberszínűk legyen. Megértette Peti. Ehhez viszont mindent meg kell enni. Például a narancs. Milyen színű a narancs? Narancssárga. És az Alma. milyen színű a narancs? És a fekete retke. Milyen színű a fekete retke? Fekete. És meg kell enni a krumpli. Milyen színű a krumpli? Barna. És meg kell enni a milyen színű a sárgarépa? Sárga. És meg kell enni, mondjuk, hogy ez szilva. Mit kell megenni? Szilva. Milyen színű a szilva? Lila. Tanuljuk meg azt a szót, hogy szilvakék. Lehet? Igen. Mondjuk együtt, szilvakék. És zöldet is kell enni. Nem füvet, hanem salátát, spenótot, ilyeneket. Igaz? Igen. Szóval ezt a sok mindent a tündér összekeveri és kifesti vele az arcunk. És hogy Peti ne felejtse, s ti se felejtsétek, írtam nektek egy verset. Meglestem a tehenet, képzeljétek, füvet evett, s nem lett zöld a szőre tőle, sem pedig a tejecskéje. Meglestem az öreg nyulat, répa volt a hóna alatt, nyúl bundája se lett sárga, nem hasonlít a répára. Piros már a galagonya, rákapott a szomszéd tyúkja. Galagonya piros színe a tyúktól, át nem festi be. Aranysárga kukorica, azt teszi a kacsa liba. Akik többheti magát, nem látsz rajta aranysárgát. És ha piros almát eszem, nem lesz tőle piros színem. Ha eszem a narancsot, bőröm nem lesz narancsos. És ha zöld a görög dínje, a hajamat sem festi be. Inkább együtt mindezek adják meg a színemet. Figyelj! Egy kis fehér, egy kis barna, hozzá egy kis narancssárga, kell a zöld meg szilvakék, hozzá egy kis feketét, s a pirosat szeretem, ettől lesz ember színem. Mondjuk együtt.
egy kis fehér, egy kis barna, hozzá egy kis narancssárga, kell a zöld meg szilvakék, hozzá egy kis feketét, s a pirosat. Szeretem, ettől lesz ember színem. Most jó hangosan, még egyszer. Egy kis fehér, egy kis barna, hozzá egy kis narancssárga, kell a zöld meg szilvakék, hozzá egy kis feketét, csak pirosat. Szeretem, ettől lesz ember színem. Gyerekek, nagyon ügyesek voltatok, nagyon ügyesek. Hát, nagyon, de nagyon tetszett. Nagyon tetszett. Kedves gyerekek, most én arra vagyok kíváncsi, hogy a Peti történetéből mit tanultunk. Na mondjad. Azt, hogy Peti narancssárga lett a narancstól. De miért lett narancssárga a narancstól? Azért, mert mindig narancsot ad. Mert mindig csak Meg nem narancsot. szabad mindig narancsot enni. Azt is kell enni. Mást is kell enni, mondjad te is. Más kell enni, mert minden kell a szervezetnek. Minden kell a szervezetünknek. Olyan ügyesek vagytok, mondjad. És nem csak egyféle ételt kell enni. Nem bizony. Gyerekek, Nem többféle. többféle étel. Húst is kell enni, mert abban van vas. Ki szereti a húst? Én! Nagyon jó. Ki szereti a tejecskét? Nagyon jó. Ki szereti a spenótot? A spenót nem nagyon menő, itt ebben a csoportban. Félig meddig. Na, figyeljetek, egy nagyon fontos kérdés. Mondjak nektek egy titkot. Igen. Figyeljetek, az óvónénik most ne hallgassanak ide, dugjátok be a fületeket, óvónénik. Úgy. Elmondom nektek a titkot. Én is válogatós vagyok. De amit nagyon szeretek, abból sokat eszem. Amit nem nagyon szeretek, abból is eszem, igaz, hogy keveset. De eszem belőle. Mindig mindenből enni kell egy kicsit, akkor is, ha nem szeretjük, mert az egészséges. Most már hallgathattok tovább, óvónénik, elmondtam a titkot a gyerekeknek. Gyerekek, szerintetek az alma egészséges? Igen. Sőt, a híja. Abban sok C-vitamin van. Nagyon ügyes vagy. A narancs egészséges? Igen. Úgy van. C-vitamin van. A húsi egészséges? Igen. A tejecske egészséges? Igen. Nagyon. Otthon és az óvodában egészséges ételeket kapunk? Igen. Igen, persze. Na, figyelj ide. Lássuk ezt az almát. Azt mondtuk, hogy az alma egészséges. Igen. Ha az alma egészséges, akkor mit ad neked? C-vitamin és erőt. Erőt, vitaminokat, és C-vitamin. ha egészséges, akkor mit ad neked? És egészséges. Egészséget, nagyon ügyes vagy. Ha az alma egészséges, egészséget ad nekünk. Figyelj nagyon, egy fontos kérdés következik. Ha az alma egészséget ad, megérdemli, hogy szeressük? Igen. Erről van szó. Az alma nagyon megérdemli, hogy szeressük, mert nekünk egészséget ad. Én szeretem az almát. Én Mondani akarsz valamit? mindig narancsot eszünk, almát is kell enni, mert abban sok C-vitamin. Nagyon ügyes. Na most figyeljetek. De nagyon figyeljetek. Tud valaki mondani egy olyan ételt, ami nem egészséges? Cukor. Cukor. Só. Só. Negro. Bors. Negro. Chips. Chips. Az sóskex. Aha, chips. Azt mondtam, hogy chips. Gumicukor. Figyelj csak ide egy kicsit. Álljunk meg egy cseppet. A chips nem egészséges. Emelje fel a kezét, aki szokott chipset enni. Köszönöm, tegyétek le a kezeteket. Na most figyelj nagyon.
ha a chips nem egészséges, akkor ad neked egészséget? Akkor te miért szereted? Azért, mert finom, van benne ketchup, meg ilyen ízesítőszerek, és attól lesz finom. Na most erre én Meg van benne mondok neked egy nagyon okos dolgot. Hát na elmúlt régen. Tudod te azt, hogy a chipset huncut emberek készítik? Én elmondom neked. Olyan ízesítő anyagokat tesznek bele, hogy ha te egyszer a chipset megkóstoltad, mindig akarj enni belőle, holnap is, másnap is, mindig is. Ő nem törődik azzal, hogy te beteg leszel tőle. Ő csak azt akarja, hogy minél többet megvegyenek tőle, És hogy pénzt keressen. Igen. Ha te azt akarod, hogy egészséges légy, akkor nem veszed Én meg. magyarok chipset eszem. Az is egészségtelen. Bizony, Minden chips egészségtelen. Így van. Sós. egészséges ételeket kell enni, akkor Az nem sós. egészségesek lesznek. Figyeljetek ide, gyerekek! Ezt azért mondom nektek, mert bizony, nagyon, de nagyon beteg lehet valaki, ha sok chipset eszik. Nagyon beteg lehet valaki, ha kólákat iszik. Bizony. Ó, én nem sokszor. És nem akkor is hiszem, beteg akkor- lehet valaki, ha sok akkor fáj a csokoládét hasa. eszik, Vagy és fáj a sok hasa. cukrot, és fáj a hasa. Na most mondjad. Meg aki sok pattogtatott kukoricát teszik, az is beteg lesz. Én nem meg a só van. A keserű csuki egészséges? Az se egészséges, nem pont annyira A só. ártalmas, de A az... a patokodott kukoricával sós. Igen. Na most figyeljetek rám egy kicsit. Tudjátok, miért jöttem hozzátok az óvodába? Elmondom. Azért, mert én most barátokat keresem. Ki akar lenni a barát? Jaj, de jó! Nagyon jó! Na most tegyétek le a kezeteket. Elmondom a játékszabályokat, mert annak, hogy az én barátom lehess, bizony feltétele van. Jól figyeljetek, s csak akkor emeljétek fel a kezeteket, ha jól meggondoltátok. Az lehet a barátom, aki 1 hétig nem eszik chipset. 1 hétig nem iszik semmiféle kólát. 1 hétig nem eszik csokoládét és cukrot. És ezt elmondja otthon anyukának, Én nekem hogy Laci bácsinak akkor lehetek a barátja, ha betartom ezeket a szabályokat. Na most, ha jól meggondoltátok, és a barátom akarsz lenni, akkor emeld fel a kezed. Meg kell tapsoljam ezeket a gyerekeket, mert olyan bátrak, hogy ők vállalják ezt a próbatételt. Ügyesek vagytok. Tapsoljátok meg magatokat, megérdemlitek. Nagyon jó. Gyerekek, köszönöm a barátságot, köszönöm, hogy itt lehettem, nagyon jól éreztem magam, és ha megtudom az óvónéniktől, hogy betartottátok a játékszabályokat, és egyre több mesét tanultok, és sok verset, megint eljövök hozzátok. Mert látjátok, itt mellettem van egy könyv. Ismeritek ezt a könyvet? Igen! Nagyon örvendek. Tudjátok, hogy ezt a könyvet én írtam? Igen. Tudjátok, hogy ebben versek vannak? Igen. Bizony, és gyönyörű szép képek. Az a gyerek, aki sok verset tanul, az nagyon okos lesz. Könnyen fog iskolába járni. Bizony, sok mindent tanultok az iskolában, még többet, mint az óvodában. Aki sok verset tanul, könnyen fog tanulni. Igaz? Igen. Én jó vagyok matekben. Nagyon ügyes vagy, Meg az gratulálok! írásban és az olvasásban. Nagyon jó, ha sok verset tanulsz, még jobb leszel. Mondja te is? Kristóf olyan okos, hogy még tud olyan számokat, hogy amiket még én nem tudom. Hát ez a Kristóf, gratulálunk neki, de te is meg fogod tanulni. Az bizony. Én is számokat tudok. 514. Igen? Az állatokat tudom. Azt tudod nagyon. Jaj, de jó. Mutassam nektek egy nagyon szép képet. Igen. Azért mutatom ezt a gyönyörű szép piros kakast, mert Csongor festette, mikor csak 10 éves volt. Csongor az én kisfiam.
azért fest ilyen jól, mert rengeteg verset tanult, mikor kicsi volt, mikor óvodába járt. Nézzétek! Bizony, Tetszik, ugye? Igen. Bizony. Igen. Hát így van, látjátok, és Kincső festette ezt a pillangót, ami a könyvnek a borítóján. Olyan, mint Kincsi a kisbaba, mint mamá, Katinak. Igen? Katinak van egy kis babája, Kincső. Úgyhogy Gyerekek, sok verset tanultok. Köszönöm szépen, hogy itt lehettek. Most elköszönök tőletek. Szervusz!